Az ercsi amatőr énekesek ismét nagyszabású előadásra készülnek november 26-án. A részletekről Susán Szilviától érdeklődtünk az egyik próbán. Szilvi, november 26-án egy zenés partira invitáljátok a nagy érdeműt. Egy picit bővebben beszél nekünk erről a partiról. Tehát idén is megrendezzük azt a fajta koncertet, amit tavaly nagy sikerrel rendeztünk, csak hozzáteszünk annyit, hogy nem egy átlagos koncert lesz, hanem utána, akinek van kedve, ideje és energiája, az itt maradhat, mert bulizunk reggelig utána. Aztán megszokhattuk, hogy nemzetközi és hazai slágereket is felvonultattok. Nem tudom, mennyit árulsz el ebből, mivel készültök? Igyekeztünk növelni a magyar dalok palettáját, mert mindig megkapjuk a kritikát, hogy egy picit kevés, de idén nagyon sok magyar dal lesz benne, úgyhogy még ennél is, ezzel is szebb lesz és színesebb. A tavalyi előadást említetted, változott-e valamennyiben a társulat? A társulat kicsit csökkent, kicsit bővült, de picit változott a névsor. Az állandó tagok azok az Adolf lányok, Adolf Anna, Adolf Móni, Czakó Kata, Czakó Gyuri, új tagunk a Berki Szondi és Koller Reba, aki még énekes, illetve jó magam. És van 6 táncosunk is, akik színesítik a repertoárt, illetve feldobják a dalokat. És annyiban új is a dolog, hogy mi is vannak olyan dalok, ahol részt veszünk tánccal is a dalokban. A 6 táncos nevét hadd mondjam el, Füvesi Zója, Koller Zsófi, Moyzer Tündi, Tibor Sarolta, Valusek Zsófi, és a táncosokat Banádi Edmond koordinálja, ő találta ki a koreográfiát, és ő tanítja be a lányokat. És ha jól tudom, akkor a díszletre is nagy hangsúlyt fektetek a színpadképre, hiszen van díszletes is most. Igen, igen, azt nem árul már, hogy pontosan mi lesz a díszlet, de a múlt hét vasárnap az egész csapat itt volt, és együtt készítettük el a díszletet, úgyhogy nagyon-nagyon jól sikerült. Akkor a reklám kedvéért mondjuk el az időpontot is. Tehát november 26-án lesz, este 20 óráig kezdettel. És ami még nagyon fontos, ha jól tudom, ingyenes lesz ez a parti. Igen, a belépés díjtalan.